az jön, ahogy tudjátok, én vagyok a rendező. Most fog bemutatkozni a többi lány, legalábbis a szép ruhájukkal. Na, legyen az első. Ő volt Bella a torné. Most jön a második. Majd a végén inkább elmondom az egésznek a nevét. Én vagyok Dracula ura, a rendező, tudjátok már. Most nem mondom ennek is a nevét, majd a végén elmondom az egésznek. Jó? Na, és én nem fogok megjelenni, úgyhogy jön mindegy más után a következő. Na jó, akkor sziasztok, majd a végén látok teket, és ti is. Na most bemondom a neveket. Az első Bella Torné volt, azután Taylor Swift, azután Brie Bella, Brigitte Member, Anna, Megan Trainor, Elsa, Nikki Bella, Aranyhaj, Nicki Minaj, és a másik persze Avril Lavigne. Ja, és az én nevemet már tudjátok, úgyhogy ennyi volt az egész. Sziasztok!